a teremtés, ezt megosztanám önökkel. Sötétségnek mélységében, a nagy semmiségben élt a lélek, tudat, gondolt néha szépet. Majd a gondolat szóvá lett, a szó pedig teremtett. Elméláz az öreg szellem, tudásomat most fog mivé tegyen. Teremtettem, hogy megosszam a léten angyalokat, kik itt vannak vélem. Sötétségben még nem látni a világot. Így most egy napot csinálok. Gyúlt is fény a sötét éjben, sötétségben, napot láttak fenn az égben. Azaz, hogy csak az égnek helyében a hiányt pótolom is serényen. Így a nap mostantól van fenn az égen. Kell még valami, hisz a nap oly szépen ragyog. Adjunk neki, amit beragyog. Egyik angyal gondol, s fölvet, tegyünk alá ott egy földet. Öreg szellem meg is tette, földet az ég alá behelyezte. A földre vizet rakott, köré pedig száraz partot. Otthont adott a víz sokféle lénynek. A szellem nézi, sokad magával, allig tudnak eltelni a látvánnyal. Ám a látvány mégsem teljes. Igaz, a szárazon is van már élet, újabb gondolat benne megérett. Kik a földön élnek, néha talán pihennének. Mondja ő, a sötétben a föld is pihenjen. Sötét lett, és tart egy fél nap, ezt nevezte éjszakának. Éjszakának sötétjében a lények híjával a fénynek nyugovóra térnek. Tetszett az öregnek, mi szépet teremtett, ám a sötét eget bámulva gondolt ő a csillagokra. Gondolta, ki is mondta, a csillagok nyúltak sorba. Az éjszaka most már kicsit fény lett, tetszett ez az angyal lépnek. Most, hogy alkottunk már annyi szépet, kellene a segítségnek. Csináljunk most embert, őt is szépet. Én a formát meg is gyúrom, rendüljünk mi közös húron. A formát megtöltsétek, tudástokkal díszítsétek. Mi van vele, hogy nem mozdul? Angyalok kérdik a legnagyobb. Hát nincsen velem még a lélek. Tudást, szépséget ti beletettétek. Ember, a lelket én adom most néktek. A forma, miután az orrán megfújta, mozdul, szemét kinyitja, szemével, szemében a teremtőjét mutatja. Abban benne van ott minden. Kicsit túl az isteni bölcsessége. Hát az én szerénységem azt kutatja, ember, a kevésséget kitől, honnan kaptad?